szó. Azt szeretném kérni, hogy amikor már kimondom a nevét a helységnek, ahol vagyunk, akkor csináltunk majd ilyen borzasztó nagy zajt, tapsot, kiabálást, és holnap kitesszük a Majkás meg a Curtis-es Facebookos oldalra, hogy milyen szilveszteri buli volt Fehérvár! Vedd fel, te simész! Gyerekek, akkor csináljuk azt, hogy utoljára, tényleg utoljára, egy olyan nótát éneklünk, aminek ti is tudjátok a szövegét. Viszont arra kérlek titeket, hogy ti legyetek a fő előadók, mi csak asszisztáljunk közben, jó? Menni fog? Utána a vendégem mindenki egy jó lángosra. Jó? Somló fizet, annyi pénzt keresett a Voice-szal, sose fogy el. Na, szóval, kékhajú lány, az is jó szám. Na, szóval, gyerekek, egy olyan nót jön, amit lehet, hogy hallottatok már egyszer. Vagy 18 milliószor. Figyelj! A világ neked!